Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Gäste, bitte begrüßen Sie herzlich zu unserer heutigen Veranstaltung der Reihe Z-Programme im HDU. Innentől kezdve magyarul fogok beszélni. Üdvözlöm kedves vendégeimet a Magyarországi Németek Házában. Én Erdélyi Fiszterer Amerika vagyok, a Magyarországi Német Kulturális és Információs Központ és Könyvtár megbízott igazgatója. A mai rendezvény több szempontból is különleges, nem csak azért, mert nagyon ritkán van magyar nyelvű programunk, hanem azért is, mert ez a rendezvény a tematikájában nem kapcsolódik szűken a magyarországi németséghez, nem úgy, mint a többi programunk. De ez csak első látásra tűnhet így, ha jobban megnézzük, azért mégis kapcsolódik, és erről majd szó is lesz a kerekasztal beszélgetés során. A beszélgetés résztvevői dr. Sirató Ildikó, irodalmi színháztörténész, a Magyar Táncművészeti Egyetem docense, valamint az Országos Széchenyi Könyvtár színháztörténeti és zeneműtár tudományos kutatója. Macon Ákos, Munkácsi Díjas képzőművész, építész, a FUDAP Magyarországi Német Írók és Művészek Szövetsége képzőművészeti szekciójának elnöke, anyai ágon Madács Imre leszármazottja, valamint Frigyesi András, színházi rendező, korábban a Szekszárdi Magyarországi Német Színház és a Budörsi Rabinovics Színház igazgatója, a Deutsches Theater Budapest igazgatója, és jelenleg az Egri Gárdonyi Géza Színházban Bűvös Virág címmel Madács életéről és szerelmeiről írt és rendezett egy darabot. Mielőtt átadnám a szót vendégeinknek, a támogatóinkat is meg kell ugye említeni. Erzsébet Városi Német Nemzetiségi Önkormányzat, Magyarországi Németek Országos Önkormányzata és Betlen Gábor alapkezelő. Jó szórakozást kívánok mindenkinek, és szerintem tartalmas este elé nézünk. A végén lehet majd kérdéseket is föltenni. És mindenkit kérünk, hogy a mikrofonba beszéljen mindig, mert hogy fölveszik a műsort. Köszönöm szépen is. Jó estét kívánok én is mindenkinek. És elnézést kérek, hogy nem németül, én nem tudok németül rendesen, csak értek. Úgyhogy én vagyok a kakukktojás itt a vendégek között is, hiszen másik két vendégünknek természetesen a német nyelvűséghez és a német nyelvű kultúrához is van köze, nálamnál több. De az elsődleges szempont, amiért összegyűltünk ma, az Madách Imre 200. születésnapja. Ez egy méltatlanul elfeledett ünnep és évforduló. Petőfi mindent visz, ugye ezt tudjuk, hogy Petőfivel és a himnusszal egyidős Madách Imre is, és emiatt különösen az évelejére, januárra sűrűsödött évfordulók között Madách születésnapja egy kicsit eltűnt és elhomályosult. Természetesen különböző körökben, irodalmi, színházi, tudományos körökben rendre megemlékezünk Madách 200. születésnapjáról, de olyan nagy lendülettel, mint a Petőfi évfordulóról sajnos nincsen alkalmunk beszélni. Ezért minden csak egy picit is kapcsolódó alkalmat megragadunk arra, hogy megemlékezzünk nagy tudós költőnkről, aki éppen 200 éves. A vendégeinknek személyes és munka kapcsolata is van Madácshoz és a Madách családhoz, Madách műveihez és művészetéhez. Egy kicsit nekem magamnak is, úgyhogy most először megragadva a szót és a mikrofont így szorosan szorítva, szeretnék beszámolni arról, hogy azért az évforduló a tudományos körben sem fog nyomtalanul elmúlni, mert Madáchot természetesen sokan egy műves szerzőnek gondolják, de nem volt az. És az ember tragédiáján kívül talán a legismertebb műve a Mózes dráma, és ennek a kritikai kiadásán dolgozom most az Irodalomtudományi Intézet Digifil felületén, tehát ez digitális irodalmi vagy kritikai kiadás lesz. Nem megy nehézségek nélkül a dolog, de nagyon izgalmas munka. És így módon hát Madách kézírásával és Madách gondolataival és szavaival foglalkozom én már több mint egy éve ennek a szövegnek a gondozása során. Úgyhogy magamat is egy picit közelebb érzem most az évforduló kapcsán Madáchoz, mint egyébként, amikor amúgy is közel vagyunk hozzá. Úgyhogy az első kérdésem az, hogy hogyan is emlékezünk most Madách Imrére. Hogyan emlékezik a család, a leszármazottak, hogyan gondolnak most
Madácsra, aki 200 évvel ezelőtt született, Ákos. Én szívesen vagy nem szívesen beszélek erről. Konkrétan úgy kezdődött ez a történet, hogy természetesen én tudtam, hogy Madács Imrének most lesz a jubileuma, de hát minden vízcsapból nem ő, hanem Petőfi Sándor folyt, ami nagyon helyes, jó is, ennek így kell lennie. És akkor váratlanul, ugye január 20-áról van szó, illetve esetleg 21-éről, mert ez még a mai napig nem tisztázódott, hogy most az éppenséggel mikor történt a születés, fölhívott engem Balassagyarmatról, a ottani múzeumból egy hölgy, ismeretlenül, de megbeszéltünk mindent. Na, már a pillanatnyilag is eltévesztettem valamit, Salgótarján és Balassagyarmat. Kérem szépen, ez a Nógrád megye arról szól, hogy valamikor Balassagyarmat volt a megye székhelye, és ezt a Rákosi és későbbi rendszernek egy ilyen fantaszta iparosítása miatt, illetve azért, mert a hatászére került a Trianon által, ezért ez Salgótarjánba átkerült. Na most innentől kezdve ez a két város, ez jobban utálja egymást, mint általában Magyarországon ez szokás, úgyhogy ez az áldatlan állapot, hogy most melyik múzeumhoz tartozik Madács Imre, az ő hagyatéka, meg stb. Ez a mai napig tart, egészen elképesztő fordulatokkal. Na, fölhívott engemet ez a hölgy, és mondja nekem, hogy ő látott velem egy filmet, amit 2 éve csinált a szlovák televízió, a Madács leszármazottakkal, zárójelben kérdezem, költő ilyen, hogy miért a szlovák televízió csinált ilyet, miért nem a magyar, de valóban, és hogy ő látta ezen a filmen, amikor én ülök a Csesztvei Madács Múzeum egyik szobájában a felvételen, és rámutatok a mellettem a falon egy képre, amiről én tudok-e valamit, és mondtam, hogy igen, ez a régi, már nem létező Madács kastély alsó Sztregován, ami az 1800-as évek vége fele nyomtalanul eltűnt, mert széthordták, tehát le lett bontva, és ezt a kastélyt festette le az én dédapám egy kis akvarellen. Ez az én szobámban függött, anélkül, hogy tudtam volna, hogy ez micsoda, 50 évig, és akkor nagy nehezen kikönyörögte tőlem a vagy Balassagyarmati, vagy Salgótarjáni Múzeum. Én ezt odaadtam, és ez, mivel egy unikum volt a maga témája miatt, ezért ez mindig ez a kép főszerepet kapott, ilyen rollba is elkészült, ez a múzeumnak majdnem, hogy egy logójává vált. És a legutolsó rendezésekor a Madács Emlékmúzeumnak Csesztvén, ez szintén kikerült a falra, és hogy hát hol van a kép, kérdezi én tőlem a múzeumi hölgy. Mondtam, hogy hát ez nagyon jó a kérdés, nem tudom, de nekem szerencsére megvoltak a papírok, amin én ezt átadtam a Salgótarjáni Múzeumnak a 80-as évek elején, és hát úgy néz ki, hogy a kép azóta sincs meg. A kérdések azóta is fennállnak, és hát valószínűleg elfogyott a kép, vagy én nem tudom, hogy kell ezt mondani, nincs meg a... Igen. Ezért hívott fel engem ez a hölgy, hogy tudok-e én erről valamit. És akkor szóba jött, hogy hát ő azért kérdezi, mert eddig úgy volt, hogy a nagy pénzhiányban, meg a fűtéshiányban Balassagyarmaton, amelyik újra proforma visszakapta a Madács anyag gondozását, nem lesz semmiféle megemlékezés Madács Imre 200. születésnapjáról. Ellenben az utolsó pillanatban valamilyen isteni szikra folytán előkerült több millió forint, sok millió, és akkor perceken belül meg kellett csinálni a kiállítást, és akkor kellett volna a kép is. És lett kiállítás
lett kiállításban a Sagyarmaton. Egyébként ez a helytörténet, ez rendkívül érdekes, mert ugye amivel elkezdtük a történetet, hogy Madách Imre született 200 évvel ezelőtt, akkor csak egy Nógrád megye volt, amelyik átnyúlt a mai határon, akkor nem volt ott határ. Ugye Felső Nógrád és Alsó Nógrád, hogyha akarjuk. És annak Balassagyarmat volt a székhelye, annak a bizonyos Nagy Nógrád megyének, amelyiknek két pontján volt a madácsoknak kastélya, illetve az egyik egy kastély volt, a másik egy kúria. Az egyik most túlesett a határon, Alsó-Sztregova, és a másik Csesztve, amit említettél, hogy ott van a kúria, és egy nagyon szép, ott a Petőfi Irodalmi Múzeumnak van a kiállítás. Csak azért, hogy még bonyolultabb legyen a dolog. És valóban a Nemzeti Múzeum... Igen, a fenntartása. Segítsek bárkinek, nem lehet. A Csesztvei Múzeumban a Petőfi Irodalmi Múzeum kiállítását átadták Csesztve önkormányzatának. Igen, ők tartják fönn. Tartozzon. De ez az áldatlan állapot, ez úgy látszik, hogy egy hagyománnyá kezd válni, és nem látszik semmiféle megoldás erre. És azt mondtuk akkor, körülbelül egy olyan 6-7 évvel ezelőtt, amikor mi már láttuk így előre, hogy lesz 2023. év az Úrnak ez az esztendeje, amiben most élünk. És akkor volt Csesztvén egy madácsnap, október 5-én a halálozás évfordulóval kapcsolatosan, és ott akkor összegyűlt a megyei vezetés, a város Balassagyarmat vezetése, ott voltak a csesztvélyek, és ott voltak az országban, akik madáccsal foglalkoznak, sőt, a határon túlról is, tehát a szlovákiai kollégák is, és akkor leültünk egy ilyen nagy kerekasztal mellé, és mondtuk, hogy és el fog közelegni az Úr 2023. esztendeje, és akkor mi lesz? Azt is tudtuk akkor már persze, hogy Petőfi is pont 200 éves lesz akkor, de hogy emiatt nem nagyon lehetett akkor sem elképzelni, hogy legyen egy országos emlékév Madách tiszteletére, és ezért mondtuk, hogy akkor az a két Nógrád megye vegye kézbe az évfordulót, és akkor legyen egy megyei kezelésű, összefogású évforduló. Ezt akkor elmondtuk többen, és azóta sem történt semmi. Tehát most így január 20-a előtt egy héttel valóban rájöttek, hogy ugyan a kiállítás az úgy nyílt meg, hogy ez egy pénteki nap volt talán, ez a 20-a, amikor a Madách nap volt Balassagyarmaton a díjátadásokkal és minden koszorúzással. Aznap megnyílt a kiállítás, a hétvégén zárva volt, mert a hétvégén zárva volt, és aztán utána viszont a hétvégeken van nyitva, mert hogy vagy most már nem, mert talán most már nem kell, még kell fűteni. Na mindegy, szóval a fűtési szezonban csak hétvégeken van nyitva, ezért iskolás csoportok értelemszerűen nem mennek oda osztálykirándulásra. Tehát vannak még ilyen nehézségek, amelyeket rá lehet fogni a nyuszira, meg az energiatakarékosságra, csak azt gondolom, hogy itt kicsit más érték viszonyok is felmerülhetnének. És akkor, hogy átadjam a szót Andrásnak is, akkor rákérdezek, hogy köszönöm szépen, hogy és Eger, hogy kerül ebbe bele, ami heves megye. Eger úgy kerül bele, hogy én ott évente rendezek általában egy-egy darabot, és már 2 évvel ezelőtt az igazgatónak, Blaskó Balázsnak szóltam, hogy közeleg a Madách évforduló, és hát jó volna valamit tenni, mert nekem is vannak rossz tapasztalataim az ilyen emlékévekkel kapcsolatban. Kis zárójel, 2010-ben például hiába volt Erkel Ferenc 200 éves, ugyan szó esett róla, de gyakorlatilag azon kívül, hogy mindenféle anyagi támogatás nélkül a komáromi erődben én meg tudtam csinálni az operáz szólistáival és a MÁV szimfonikus zenekarral az István Király című Erkel operát, amit legutóbb előttem ő maga rendezett, valamiért nincs repertoáron a darab, de akkor se történt semmi, és hát én tanultam, és gondoltam, hogy na, a Madách évfordulón se sok minden fog történni. De hát Eger sajnos arra nem vállalkozhatott, hogy mit tudom én, a tragédiát, vagy a Mózest, vagy a Csákvég napjait elő tudjuk adni. És akkor karácsony előtt kaptam az igazgató úrtól egy felkérést, hogy tehát igazad van, valamit csinálni kell, mi lenne, ha írná egy darabot. Jó, írtam én Erkel. Melyik karácsony? Most, tehát... Megy ez gyorsan, egyébként. 3,5 hónapja, ugye.
És hát akkor nekiültem, írtam egy felvonásost, ami eredeti terjedelmében több mint 100 oldal volt, úgyhogy az bőven elég lett volna egy egész estés színdarabra. Most maradt belőle a fele, de nagyon izgalmas, mert azzal vetettem én számot, hogy Madárcsról színdarab 3 létezik, a Egressy Zolinak ugye a Vesztett Éden című darabja, és a Tépataki Lászlónak 2 darabja is, mindegyik egy felvonásos, illetve az egyik monodráma. Mindegyik csak arról szól, arra a konfliktusról, ami eléggé köztudott, hogy a Majtényi Anna és a Fráter Erzsébet, hogy nem jöttek ki egymással, és hogy ennek Madárcs hogy itta a levét. Én meg azt gondoltam, hogy egyrészt ennek a két nőnek a kapcsolata sem feltétlenül olyan, mint azok a darabok tárgyalják. Éppen Kerényi Feri könyvéből is sok adalékot gyűjtöttem ehhez. Másrészt szerettem volna fölhívni a figyelmet arra, hogy egy művészembernek a hétköznapjai, az élettapasztalata, a szituációk, amiket magánemberként átél, hogyan kerül be a műveibe. És hát ez olyan izgalmasra sikeredett, hogy a bemutató óta azt tapasztalom, hogy az előadás első 5 percében még betegek az emberek, meg köhögnek, meg van, aki cukrot is zörget, de 5 perc múlva meggyógyulnak, és olyan csönd és figyelem kíséri a 95 percet, amennyi a játék ideje a darabnak, hogy azt ritkán tapasztalni. Persze ennek van dramaturgiai trükkje is, mert úgy szerkesztettem a darabot, hogy nem egy nagy ívben mutat be mindent, ahogy megszoktuk, és az iskolában tanultuk, hogy expozíció, tetőpont, és így tovább, hanem lépcsőfokokat ragadtam ki Madárcs életéből, azzal az igénnyel, hogy egy picit mindenről, vagy nagyon fontos dolgokról legalább essen szó, és ezért a néző kényszerítve van arra, hogy vele gondolkodjon az előadással. Tehát, hogyha valaki 3-4 percig nem figyel, akkor kiesik az előadásból, és ez bevált, ez a dramaturgia, és nagyon jól működik. És hát annak örülök legjobban, hogy a színészek is nagyon élvezik a játékot, és hát általában teltházak előtt megy, most legközebb 22-én lesz például szombaton egy előadás, arra már nem lehet jegyet kapni. Nagyon fontosnak tartottam, hogy valamilyen módon elkezdjünk beszélni Madárcsról. És hát ennyit sikerült elérni, és valóban arról is szó van, hogy esetleg a Nemzeti Színházba följön a darab majd ősszel, talán meglátjuk. Hát ez nagyon jó volna, én se láttam még az előadást, de majd beírom a naptáramba a következőkben. Eger ugyanis nincsen messze, 200 kilométer, az semmi. 1:15 autóval innen. Igen. Úgyhogy ez tényleg közel van, ez egy kicsi ország. Mellesleg ez kicsi ország volt akkor is, amikor Madárcs élt, csak más irányba volt kicsi, tehát a másik oldalon. És ha már itt vagyunk a magyarországi németek házában, akkor mindenképpen kanyarodjunk afelé, hogy és hogyan is volt ez a német nyelv akkoriban, illetve Madárcs kapcsán ez hogyan kerülhet bele a diskurzusba a német nyelvűség? Jaj, majd én beszélek folyamatosan. Hát akkoriban ezek a vidéki középnemesi családok, mert tulajdonképpen ugye itt kategóriákat kellene alkotni, amire én nem vagyok hivatott, mert most nem tudom, hogy hova tegyem, de hát a Madárcsok azért egy eléggé régi família voltak. 1400-as évektől kezdve jegyzik őket birtokkal, egyébekkel, de érdekes módon ebben az esetben a család fő az egy nő volt, Majtényi Anna, azért, mert a férj, a papa, Madárcs Imre édesapja, viszonylag fiatal Imre. Igen, bocsánat, a nagy, igen, bocsánat. Fiatalon elhunyt,
és ez a rendkívül karakteres, erős lélekben és a fizikumban is egy eléggé maximumot nyújtó hölgy, a Majtény Anna. Egyébként most, hogy beleolvastam újra a Madács anyagba, csalódottan vettem tudomásul, hogy nem vagyok báró a majtényiaktól, mert ezek bárók voltak, de éppenséggel ez az ága, ez nem volt báró, úgyhogy most itt ülök enélkül. Bárói cím nélkül, hát de. Szerintem folyamodjál, Ákos. Nem tudom kihez. Jó Isten. No, szóval ő vette tulajdonképpen a vállára ennek a családnak a működését. Egyrészt működtetni kellett magát a gazdaságot, és a Madách Imre a személyes alkatánál fogva sem volt erre partner, erre alkalmas. És ez az asszony ez végigcsinálta. Na most ezekben a családokban egy minimális szükséglet volt a többnyelvűség. És természetesen ezek tudtak magyarul, tudtak szlovákul legtöbben, tehát ez azért a tisztességbe beletartozott, és tudtak németül, mert az írott anyagok azok a német nyelvi újságokon keresztül érkeztek. Azt nem tudom, de sejtem, hogy tudtak latinul is. Madách Imre nyilvánvalóan igen, mert juhátus volt. De tudott szlovákul is. Tudott. Hát sőt, beszélt a parlamentben, tartott szlovák nyelven felszólalást és, a parlamentben. Személyesen pedig az a konkrétum történt, hogy volt ebben a családban egy nevelőnő, Ina, Ité Ina néven futott, akiről most olvastam, hogy egy Lembergben született, és egy francia származású, a osztrák hadseregben dolgozó katonatisztnek volt a lánya, és ő volt a francia és zárójelben német nevelőnő. Tehát ezek a családok ezek ezzel együtt így nőttek föl. Tehát itt nem volt arról szó, hogy különösebben tanulni kellett volna, vagy nyelvvizsgát kértek valakitől, hogy tud-e igazán, de ezek valóban beszélték a német nyelvet, és hát végül is ezen nevelkedtek. Na most a német nyelvhez még annyit, hogy természetesen ennek a írott változatában a gótbetűsről, német nyelvről beszélünk, tehát szó se volt még a mai írásmódról, és hát ebben cseperedtek. Na most az én nagy és déd szüleim, ezek a Balogok, Balog Károly, szerencsém van ezzel, mert a déd apámat, a nagyapámat, a nagybány, ez mind Balog Károlyok voltak, de nekem elég megegyezni egyes, kettes, hármas, mert nem téveztem el ezek után. Hát ezek is folytatták ezt a hagyományt, és például a nagyapám, aki ezt a könyvet is írta a Madácsról, Madách ember és a költő, hát ez egy jogász és bölcsész volt, de például a ma is arról híres, ezt idézőjelbe teszem, hogy középfelnémet lovakköltőket fordított, és ezt megjelentett. Tehát elkapkodták azonnal természetesen ezeket a könyveket, úgyhogy nem nagyon lehet most már kapni, bár azt hiszem, hogy van az antikvár forgalomban. Tehát ezek a legmagasabb szinten művelték ezeket az általuk használt nyelveket. Ez olyannyira úgy volt, hogy a vasárnapi ebéd is természetesen a családban német nyelven zajlott, és hát Madáchot Emmerichnek szólították, Emmy volt a keresztneve, ami hát azért jelzi, hogy mennyire fontos volt ez a nyelv, és franciául kellett levelezni, tehát ahogy Ákos mondja, több nyelvűség uralkodott. Azért kértem szót, mert Madách egyszer Arany Jánosnál a tragédiával kapcsolatban rákérdezett, hogy miért nem sikerül neki sokszor olyan simán fogalmazni, mint ahogy Aranynak. És Arany válasza így szólt. Talán nem hatott úgy át a magyar népnyelv érzete, mint így nagy költőt kellene.
talán előbb kaptad a német, s általában az idegen kultúrát, hogyha a magyar nyelvszellem kitörülhetetlenül ette volna be magát nyelvérzéketbe, aminek a jogi bikfa nyelv napi használata sem tesz jót. Aztán a magyar és a palósz nyelvterület határán élsz, tájnyelvi kifejezéseid nagy részét köznyelvire cseréltem, tudnik a tragédiában. De van jegyzeteim köz sok olyan is, ahol az én javításom simább, de a te szöveged erősebb. Az ilyeneknél kétszer is meggondoltam a változtatást. Tehát Madács tudatában volt annak, hogy a fogalmazással és időnként a helyes írásával is gond van. Legjobb barátja Szonták Pál úgy reagált például, amikor a Csákvég napjait odaadta a barátja kezébe Madács, hogy mondta, jó, akkor miatt beadnád bárhova pályázatképpen a helyes írási hibáidat kijavítom. Igen, mert nem volt nagyon gyakorlott író ember. Sokat írt egyébként, csak nem magyarul, és nem szép irodalmat előtte, mielőtt neki eredt volna például a tragédiának, bár előtte azért már voltak művei, amelyek azonban nem nagyon jelentek meg, illetve saját kiadásban, ugye a versei még a 40-es években, a kötetet édesanyjának ajánlotta, egy ilyen picike kis, most itt nem látom, de egyébként annak megjelent egy hasonló más kiadás, egy ilyen pici tenyérnyi kötet, verses kötetről beszélünk. Valóban a szépírói nyelvben nem volt nagyon gyakorlott Madács, de a költészet rettentő mód érdekelte, és nem csak magyar, nem csak a magyar nyelvű költészet, hanem az európai költészet. És nem csak az volt az érdekes, hogy több nyelvet használtak, akkoriban mindenki több nyelvet használt, és ez volt a normális, ez volt az átlagos. Nem, tehát a szónak a mai értelmében nem idegen nyelvekről beszéltek, hanem hát mondjuk használati nyelvekről, mert az együtt élő emberek egymással kommunikáltak egymás nyelvén, és persze mindenkinek volt anyanyelve, mert mindenkinek van anyja, de ezen kívül a családokban több nyelvet használtak mindenki, a társadalom minden rétegében. Az, hogy egynyelvűek vagyunk, és iskolában kell tanulnunk idegennek nevezett nyelveket, és hogy ezt esetleg valamilyen vizsga után bizonyítvánnyal kell igazolni. Ez gyakorlatilag 1918 vagy 20 előtt nem fordult elő. Utána aztán szívjuk, tehát most már több mint 100 éve látjuk az eredményt, vagy az eredménytelenséget, hogy ez így nem megy. Tehát a többnyelvűség nem csak a Kárpát-medencében, hanem egész Európában organikusan normális volt egészen, mondom, a múlt század elejéig. Hát ezt valahogyan vissza lehetne talán hozni az Európai Unióban, hogyha akarnánk, vagy ha tudnánk, hogy mit is akarunk lényegében. Mert odáig már nyilván mindenki eljutott, hogy kell tudni más nyelvet az anyanyelvünkön kívül, de hogy ezt hogyan s miképpen társadalmasítsuk, ezzel még azért vannak problémák. Tehát ezért is nosztalgiával gondolhatunk a 19. századra, amikor ez nem volt probléma, hogy ki milyen nyelven fejezi ki magát. Tehát Arany sem azért kárhoztatta Madácsot, mert esetleg németül jobban írt volna, mint magyarul, egyébként nem. Szóhoz ezt voltok? Természetesen. Ebben a családban, most én a Majtényi Annát emeltem ki, de tulajdonképpen ugyanilyen kiemelést érdemel az én nagyanyám, akivel együtt volt szerencsém élni egy lakásban. Egy csodálatos asszony volt, 1890-ben született, és a 96 éves korában hunyt el, és ez is négy nyelven beszélt. Iskolában nem járt egyébként, a alapiskoláit kivéve, mert négy gyereket szült, 18 éves korában kezdte el ezt is, és én próbáltam tőle megtudni, tehát én kérdezgettem tőle, hogy hát te honnan tudsz ennyi nyelvet, mert ez beszélt angolul, beszélt franciául, beszélt németül, magyarul is tudott, egyébként olaszul is beszélt, mert Fiumében laktak, és akkor azt is. És egyszerűen nem tudott nekem egy számomra értető módon választ adni. Hát azt mondja, hogy nem tudom, hát azt mondja, ez így alakult. Tehát ő ezt a gyerekkorában valahogy egy fölszedte, na, vagy fölszedették vele. Igen, és hát Fiumében meg pláne. Hát, kinek van erre ideje? Igazándiból ez ma is menne, mert úgy van, hogyha az ember valamilyen két nyelvet már tud, picik korában, tehát ezt hallja állandóan, és akkor úgy marad, akkor utána az összes többi másik nyelv sokkal könnyebben hát
ragad rá, vagy nem tudom, mert hogy rájön, hogy azokon a furcsa szövegekkel lehet normálisan kommunikálni. Tehát nem halandzsának tekinti a más nyelveket, hanem azt gondolja, hogy hát akkor azon lehet nyilván kommunikálni, tehát lehet almát vásárolni a piacon, vagy vonatjegyet a nem tudom melyik másik európai országba. Tehát valahogy így kellene, és nem a grammatikával kezdeni első vagy második osztályban, de hát ez mondjuk nem rajtunk fog múlni már. Szóba hoztad az előbb a verseket. És nekem nagy szívfájdalmam, hogy Madács verseit nem nagyon olvassuk, mert hogy nehéz szövegek. 8 sort felolvasnék, hogy milyen nagyon nehéz. Aki engemet akar szeretni, az szeressen őrülten vadon. Vessen az meg minden olyan sorompót, mit elébe Isten ember von. Aki engemet akar szeretni, légyen angyal és ördög vélem, hír, jólét, ne legyenek előtte, semmi, csak a szerelem. Bonyolult, ugye? El lehet dönteni, hogy Adi írta, vagy Madács. Érdemes volna a verseivel foglalkozni. Ez az egyik megjegyzésem. A másik pedig, hogy az való igaz, hogy ami a színdarabjait illeti, ott jót tesz az a fajta gondoskodás. Most olyan Mózesen dolgoztok, ezt nyilván tapasztalod is, amit Arany csinált a tragédiával, és amit például a Keresztúri Dezső a Mózessel, meg a Csák végnapjaival. Egyébként, ha már ez a három darab fölmerült, akkor nagyon halkan zárójelben jegyzem meg, hogy a 60-as évek végén, ott éppen nem volt különösebb Madács évforduló, de a Nemzeti Színházban ez a három darab paralel futott. Az ember tragédiája, a Csák végnapjai és a Mózes. Mindegyiknek a főszereplője Sinkovics Imre volt. Ja, jó. Mindjárt tovább is adjuk a mikrofont itt ilyen forró stafétában, parancsolj. Valóban a 69-ben volt a Mózesnek az a nagyon híres bemutatója, amit már, ha nem láttuk is, mert én se láttam, ugye emlékszünk rá. Hát bocs, még három éves voltam. Igaz, hogy az már kor, tehát lehetett volna, de nem Pesten történt, amit hallottam. De aztán utána 80-as években, ugye 80-as évek közepetáján felújították, és akkor újra ment a Nemzetiben, amikor párhuzamosan a tragédiával egyébként. Ugye a tragédiát azt nagyon sokat játsszák, ha kell, ha nem, bocsánat. Tehát igen, sokat játsszák a tragédiát, nem könnyű falat, mert ez az egyetlen dráma szövege Madácsnak, amiről ő nem gondolta, hogy színpadra kellene kerülnie. Azt is írta a cím alá, hogy drámai költemény, ami egy másik műfaj, az nem dráma, tehát nem színpadra való dolog. De hát azóta minden rendezőnek egy ilyen kényszeres bizonyítási vágya van, hogy megrendezze életében többször is az ember tragédiáját. Általában tényleg a magyar rendezők azok többször rendezik meg a tragédiát, mert egyszerre nem bírnak vele, ami teljesen érthető. És igazándiból a többi drámáját kéne játszani, tehát, hogy, mert azok drámábbak a szónak a színházi értelmében egy kicsit. Ehhez akarsz, vagy már hova kanyarodjunk vissza? Igen, hát azt szeretném elmesélni, vagy elmondani, hogy valahogy levezetni ezt a családi oldalról, ezt a Csák végnapjait és a többit, hogy én éltem egy lágymányosi lakásban, egy gyönyörű, szép, viszonylag nagy lakásunk volt, Lingel, könyvszekrényben minden, a nagyapám is egy íróember volt, és hát a könyvtár volt, de nekem az, hogy Madács Imre, ez égvilágon semmit nem mondott, azon kívül iskolában hallottam a nevét. Tehát nálunk a családban ezzel nem foglalkozott senki, hogy engem felvilágosítson ez ügyben. És akkor ez a dolog úgy kezdődött el, hogy valamikor a 60-as években, inkább a vége fele, most így utólag gondolva, egy levélváltás után, akkoriban telefon nem volt az embereknek, tehát ezt csak azért mondom, mert nem hogy internet, hanem telefon sem volt. Tehát egy levélváltás után megjelent két fiatal ember nálunk, a Kerényi Ferenc és Prasznovszky Mihály. És ez, csöngettek, bejöttek, köszöntek, és elmondták, hogy ők a
eltén a professzoroktól, mint végzős, vagy éppen talán már tovább tanuló diákok, tehát valamilyen kapcsolatban voltak még az egyetemmel, és az a professzor az a Bóka László volt, kapták ezt a feladatot, vagy lehetőséget, hogy kezdjenek el Madách után menni. Mert egészen addig, ez érthetetlen a mai napon is, napig is, Madách Imre nem, hogy divat nem volt, hanem egyáltalán kellemetlen volt annak a rendszernek. Állítólag voltak a párt kulturális vezetésében olyan emberek, akik egyszerűen nem bírták ezt a dolgot, név szerint Révai József, és gyakorlatilag ez eltoldott eddig, de akkor elkezdték. És akkor ez a két fiatalember, akiknek, mindkettőjüknek tulajdonképpen köszönhető az, hogy Madách újra fel lett fedezve, és elkezdődött körülötte a nyüzsgés, ennek nagyon könnyű dolga volt, mert az én nagyanyám kinyitotta ezt a bizonyos Lingel könyvszekrényt, és abban ott voltak az eredeti daguerrotípok, a kéziratok, a eltűnt festmény és társai. Most egy másikat is keresnek rajtam, azt a Unet Martinovics összeesküvés fáját, mert ennek ez zárójeles történet, de röviden azért csak elmondom, hogy a Madách Imrének a nagyapja, Madách Sándor, volt a védőügyvédje a Martinovics összeesküvés résztvevőinek, kivéve magát a Martinovicsot, tehát az összes többinek, és ez szépen le lett festve egy ilyen összeesküvés fája című festményen, ami egyébként a mai napig a tankönyvekben benne van, a festmény viszont szintén lappang. Zenész. Igen, köszönöm. Ez a szakmai kifejezés. Na, szóval visszatérve erre a fő vonalra, és akkor ez elkezdődött, és akkor kezdték újra a Madáchot az ember tragédián keresztül bemutatni, de akkor rádöbbentek, hogy hát ez az ember az csak csinált már valami mást is, és akkor kiderült, hogy igen, hát ennek egy kimondottan komoly költői munkássága van, drámákat is írt. A felsoroltakon kívül is és másokat nekem például, is. Erre majd később de is például itt van nekem egy ilyen kis könyv, ami nem hiszem, hogy túl sokaknak megvan. Én egyébként könyves bótba vettem. Madách Imre, országgyűlés. Hát kérem szépen, ez parlamenti képviselő is volt, és ő itt vannak a parlamenti beszédei. Hát azért nagyon emelkedett dolgokat mondott ő. Ez a 60-as évek elején még a kiegyezés előtti időszakról beszélünk. Tehát ez egy komplex figura volt. Tehát nem csak egy leült, eszébe jutott és megírt az ember tragédiáját, hanem ő gyakorlatilag küszködött magával, az irodalommal, a témákkal, egyebekkel. Tehát egy nagyon-nagyon, az egy egész másik oldala ennek a drámai történetnek, hogy hamar elhunyt, hogy mi lett volna, ha később, de ez már ezt nem tudjuk meg. Igen, ugye ha már megint Petőfi jön elő, hogy Petőfivel egy időben születtek, és hát Petőfi mennyivel korábban halt meg, és valahogy az a képünk, hogy Petőfi ugye az ifjúság szimbóluma és minden, és hogy Madách meg öreg volt. Hát alig múlt 41 éves, amikor meghalt, tehát nem volt öreg. Sosem lett öreg. Az imént a négy ökrös szekeret Petőfitől már szóba hoztad, és ez egy nagyon érdekes dolog, hogy amikor Fráter Erzsivel összeházasodott Madách, akkor előtte egy hónappal írta Petőfi a négy ökrös szekeret. És a Madách, amikor Csesztvén fölvitte a hegytetőre a újdonsült feleséget megmutatni neki a tájat, jött az ipoly, ott kéklik a mátra, akkor miután Fráter Erzsi nagyon szerette, hogyha fölolvas neki, akkor először nem saját verset olvasott föl, hanem a négy ökrös szekeret, és Erzsit szétvetette a büszkeség, hogy a Petőfi arról ír, hogy Valék szomszédja éppen Erzsikének. Ez egy másik Erzsike volt, de ezt Fráter Erzsébetnek nem kötötte az órára. Igen, nem kötötte az órára Madách. Tehát Madách valóban sokkal színesebb személyiség és egyeniség volt, mint azt így első pillikre gondolnánk. És azt szoktam mondani, hogy ő gondolkodó volt és költő. És többen megkérdezték már tőlem, hogy az ember tragédiájában honnan tudta Madách, hogy mi lesz.
mondtam, hogy nem tudta. Rengeteget olvasott a saját korának a tudományában, a műveltségében, irodalmában. Nagyon mélyen járatos volt. És egy nagyon széles látókörű gondolkodó ember volt annak ellenére, hogy ő nem mászkált annyit, mint Petőfi, hanem ült a fenekén, és majd erre visszatérek, hogy hol is ült, mikor, hol. Ugye, legalább három helyen ült, igen, legalább három helyen ült. De hogy ennek ellenére hihetetlenül érzékenyen, mint egy költő, mint egy művész, nagyon érzékenyen tudott reagálni mindarra, ami akkoriban történt. Ugye ez az akkoriban, ez nagyjából az 1830-as évek végétől a 60-as évek elejéig tart. Hát azért akkor történtek dolgok Magyarországon és Európában is. És Madács nagyon érzékenyen reagált ezekre, és valóban nem filozófiai műveket írt, és nem teológiai műveket, ahogy néha számon kérték rajta, hanem költői műveket, irodalmi műveket. És ez a költői érzékenység, ez is sokszor elsikkad, amikor Madácsra gondolunk, mondván, hogy hát egy ilyen oroszlán barlangba bezárkózott vidéki nemes biztos nem is tudott mást a világról, mint azt, ami az ő sorsa volt, vagy az ő élete volt. Minden esetben meg kell cáfolnunk ezeket a feltételezéseket. Bizonyítékok vannak rá, hogy nem így volt. Olyannyira, hogy a tragédiában, a közhiedelemmel ellentétben nem kizárólag Fráter Erzsiről mintázta Éva alakját, hanem például a bizánci szint Luisa nevű szerelméről mintázta. És ha már itt egy szóban fölmerült a szerelem, hát 9 nagy szerelméről tudunk, akikhez különböző verseket is írt, többek között például Veres Pálné is, ami egy plátói szerelem volt, de hozzáírta talán a legszebb szerelmes verseit. Összeveszéssel természetesen, a végén, ugye, mert hogy megírta a nőnek, hogy hol a helye a társadalom, igen. Igen, ez volt az akadémiai szép foglaló beszéde Madácsnak. Egyébként ezért ez a címe ennek a darabnak, amit írtam, Bűvös virág, mert ugye a Mózesben Mózes mondja Józsuénak, hogy fiam, a nő bűvös virág, illatja édes, ám de illatával méreg lopócik szívünkbe, s megöl. És Józsué rákérdezi, ki él virág nélkül, mire Mózes, és ki volna, hogy bárgyú ellenséget vezetni sátorába, hát még szívébe. De egyébként Madár szerelmeivel érdemes foglalkozni, mert ez is egy, hát az életének egy nagyon fontos színfoltja, és hogy hogyan alakultak ezek a kapcsolatok, és hogy tulajdonképpen a Majtényi Anna Fráter Erzsi kapcsolat se feltétlenül, azt szerint a klisé szerint működik, hogy az iskolában is tanítják, hogy a öntörvényű, kicsit boszorkányos anyós, meg a kicsapongó menye, nem egészen így voltak ezek a történetek. Ugye 4 gyereke született Madácsnak Fráter Erzsitől, az első meghalt rögtön a születés után, az Imre. De az első 3 gyereknél ugye a Majtényi Anna volt otthon a bába. Ő segítette az Erzsit világra hozni a gyerekeket. A negyediknél, a Borbálánál már nem. Sajnos, de hát ugye, és ha már említettem, hogy meghalt az első gyerek, ugye ne felejtsük el, ez a Semmelweis kora is, tehát Fráter Erzsi tulajdonképpen jól járt, hogy otthon születtek a gyerekek, de amúgy a korban nagyon sok, hát mint a Madács családban, a Madács Imre szüleinek is voltak elhalt gyerekei. Tehát ez a korban azért nem volt ritka. Summa summarum, a két nő kapcsolatát én úgy látom, hogy mind a kettő nagyon szerette Madács Imrét, csak kizárólagos szeretetre törekedett. És a két kizárólagos szeretet igénynek az az ember, aki egyébként művészetekkel törődött, tudománnyal törődött, sok minden mással törődött, nyilván nem is tudott igazán eleget tenni, és tulajdonképpen a két nagy szeretet között veszett el az ő boldogsága. Aztán, hogy miért alakult a házasság úgy, ahogy alakult, és művezetett pontosan a váláshoz, ott már ugye a börtönévek, meg sok minden más is szerepet játszik. De mindenképpen ezt én fontosnak tartottam egy kicsit legalább megpendíteni, hogy
nem biztos, hogy a kliséknek van igazuk, tehát nem a boszorkány és a kicsapongó menye. Igen, hát a valóság az sokkal izgalmasabb egyébként, mint mindenféle legenda és ilyen leegyszerűsített történet. Visszatérve arra, amit az előbb már beígértem, hogy hol ült Madách, tehát alapvetően ugye a birtokhoz tartozó két kastélyban, illetve a kis kastélyban, Csesztvén és Alsó-Sztregován, és Praznovszky Mihály, akit már felvezettél, Ákos, emlékeztetett minket arra, amikor a legutóbb, nem az utolsó előtti kiállítást ő rendezte Alsó-Sztregován, ami még most is áll, de most éppen most újul meg az évforduló kapcsán. Tehát felhívta a figyelmet Praznovszky Mihály arra, hogy a magyar irodalmi emlékhelyek közül az Alsó-Sztregovai kastély az egyetlen olyan, ahol a szerző született, meghalt, ott van eltemetve, és a mű is ott született, ami miatt ugye bár nem egy műves, de mégis. Tehát az ember tragédiáját is ott írta. Tehát ott sokat ült Alsó-Sztregován, az saját maga által berendezett tulajdonképpen a kapubejáró és az istálló közé kialakított oroszlán barlangban, ami egy könyvtárszoba és egy írószoba volt. És hát a másik hely, ahol a családjával sok időt töltött, és ahová a gyerekei születtek, az pedig Csesztve volt, és hát, hogy ült még egy helyen, börtönben ült. Ugye ez is egy ilyen legenda, ilyen feltételezés, hogy Madácsnak nem lett volna köze a forradalomhoz. Abszolút volt köze a forradalomhoz, nem egészen úgy, mint Petőfinek, és nem egészen úgy, mint mondjuk, nem tudom, Kossuthnak, vagy bárki másnak. De azért ő is kivette a részét főleg a reformok előkészítésében egyébként, egy nagyon határozott társadalmi programmal indult, és fegyverek rejtegetése miatt tartóztatták le, sokkal ugye a forradalom bukása, vagy a szabadságharc bukása után. Hát igen, a Rákóczi, igen, és hogy ugye fegyvereket találtak később a Bach huszárok a kastélyban, és emiatt elvitték, börtönbe zárták, hát több jogi herceg-urcák után, stb., és aztán Pozsonyban végül is megvolt a tárgyalás, és hát néhány hónapra börtönbe zárták, és aztán utána hazaengedték. Persze, és a Neugebäudéban is. Igen, tehát szóval ez egy ilyen eléggé bonyolult jogi eljárás volt, mert már jóval ugye ez 58-ban volt, és ez már sokkal a szabadságot bukását követően került sorra. Tehát nem az első ilyen statáriális körben csak egy érdekes Madách mondat, ha megengeded ehhez, hogy éppen ezeknek a börtönéveknek az egyik következménye, ugye a házasság tönkre menetele, ami elsősorban talán azért történt, mert Fráter Erzsinek egy jogos panasza volt Madáccsal szemben. Ugyanis azt, hogy Rákóczi Jánost, Kossuth titkárát rejtegette, az, hogy fegyvereket rejtegetett a birtokon, azt a Fráter Erzsin kívül az égvilágon mindenki tudta. Csak neki nem mondta meg Madách, nyilván olyan okokból, hogy hát abból nem lehet baj, hogyha nem tudja, de én a darabba bele is írtam egy nagy veszekedést, aminek a következtében aztán szétmegy a házasság, más motivumok miatt is, de ott a Fráter Erzsinek ebben teljesen igaza van, hogy hát én nem takarítónőnek jöttem ide, hát mi az a bizalmatlanság, hogy erről mindenki tud, csak én nem, és nem tudom, hogy miért vagy börtönben, és milyen volt az, amikor én meg másoktól tudtam meg, hogy miért vittek téged egyáltalán el? Hát ez a bizalom, ez azóta is mindig talán a legfontosabb kérdés minden kapcsolatban egyébként. Még az jutott eszembe, és ezt is András már apostrofáltat, hogy más művészetekben is gyakorolta magát Madách, szintén hasonlóképpen a korszak más alkotóihoz. Tehát az irodalom, a dráma, a színház, a zenélés, az otthoni muzsikálás, és a rajzolás és festés az azért akkoriban szintén a polgári vagy nemesi életformának a része volt. És Madách is rajzolt és festett, már egészen fiatal korától kezdve, tehát már még otthon, még mielőtt saját családot alapított volna Alsó-Sztregován. Ez is genetikusan öröklődik, Ákos? Hát remélném, hogy így van, de nem látok ebben semmi kontinuitást ebben a dologban.
nem csak ő rajzolt és festett, hanem ahogy mondtad, ez a generáció, illetve ez a társadalmi réteg, ez alapköve, úgy, mint a nyelvtudás. Tehát ez hozzátartozott. Nekem most is ott függ még a családból egy muzsnai Fanni nevezetű hölgynek, aki szintén ebbe a rokonságba beletartozik. Tulajdonképpen akvatinta, vagy nem tudom, milyen műfajnak nevezhetném ezt a vizet. Egy alak. Nem, hát ez egyszerűen kellett. Hát megtanították egyébként a madács, illetve a nevelői, azok a gyerekeket is tanították, és az én dédapám le is írja ezt, hogy ott kellett maszatolni a festékekkel, mert akkor természetesen nem tubusban kapták a festéket, hanem föld festék és oldószerek, olaj vagy terpentin, vagy valami ki kellett keverni azt a színt, és ezek dolgoztak, igen, nagyon. Tehát ez egy szükséglet volt. Mellesleg, hát kellett valami a falra, hát nem lehetett egy posztert kinyomni a falra, mert nem volt poszter, illetve semmi más nem volt, csak az, amit te megcsináltál. És az is ez a fegyverrejtegetés, hogy az a lugas, az a kis pavilon, ami ott a kertben, Sztregován volt, hát ugye a madács halála után is, vagy azzal párhuzamosan is ott fedezték fel a fegyvereket, amiket valakik oda eltettek jobb időkre számítva, vagy rosszabbakra. Tehát ez egy komplex élet lehetett ott, és ebben a madács a hangsúlyt az ő irodalmi tevékenységére tette, de ez azért egy két lábon álló ember volt, tehát nem volt egy elvakult, csak az írásnak szentelő, az idejét az írásnak szentelő ember. Tehát magyarul azt mondtam, hogy egy normális ember volt. Küszködött, és hát aztán ez lett sajnos a szív, már gyerekkorától magával hozott szív problémái, azok okozták az idő előtti halálát. De ez vonatkozik a hölgyekre is. A szerelmei közül Lujza és Fráter Erzsi például klavíron játszottak. Fráter Erzsi kedvenc klavír száma volt Erkel Hunyadi Lászlójából az Örömre felgara, és azt játszotta. Tehát azért úgy kell elképzelni ezeket a kúriában, illetve a kastélyban zajló életet, hétköznapokat, hogy ott azért pezsgő és sok művészeti ággal foglalkozó élet volt, és ez volt a természetes. De hát most visszatérve még a helyzetre, hát vissza kéne gondolnunk, csak nem tudjuk egész egyszerűen automatikusan megtenni a 100-valány évvel ezelőtti időkre. Hát ha nincs saját maguk által előállított zene, akkor mit hallgatnak? Hát nem volt más, amit hallgassanak. Hát nem volt rádió, nem volt tele, semmi. Vagy meghívtak zenészkedni valakit a faluból, meg is hívták egyébként ezeket, vagy összejöttek, és akkor hát, amit mi úgy nevezünk, hogy kamara muzsika, ezt művelték. Hát ez viszont tudni kellett a hangszerekkel bánni. Hát én kíváncsi vagyok, hogy egy ilyen hangszer hogy volt felhangolva, vagy megcsinálva, de hát azért, szóval ez működött. Hát miért most, hogy vannak a számítógépeink felhangolva otthon? Hát szóval ez körülbelül ugyanaz, tehát ilyen, úgy használjuk aztán, hát igen, nem profi módon, viszont az életnek a része volt. Ugyanúgy, ahogy a könyvtár is, és az, hogy könyveket olvastak, mert hát mit csináljanak ugye a sötét estéken. Ugye nem volt televízió, amit bekapcsoljanak, nem volt streamelés, majd nem mentek moziba sem, mert akkor még az sem volt, hanem olvastak nagyon sokat. És hogyha valaki olvas, ez egyébként most is így van, akkor néha rájön, hogy akkor írni is lehetne. Tehát, hogy ez is összefügg azzal, hogy milyen egy családnak a műveltsége, mit örököl, és nem csak a gesztust örökli, hogy leveszem a polcról a könyvet, hanem hogy ott van a könyv. Tehát, hogy van egy könyvtár. Nyilván formailag ma is lehetne más, tehát nem csak könyv alakú könyveket örökíthetünk tovább a következő generációnak, de,
de azért itt a tartalomról van elsősorban szó. Madács könyvtárát egyébként ismerjük, mert megvan a könyvtár jegyzéke. A teljes könyvtár már nincsen meg, de össze lehet állítani, hogy mi volt az, amit ő olvasott otthon, tehát máshol is, mert ugye egyetemre járt, mint egy mellesleg mondom, jogász volt és ügyvéd aztán, ahogyan a felmenői közül is jó néhányan. De hogy otthon mit olvasott, ezt pontosan tudjuk. És ezeknek az olvasmányoknak a lenyomata benne van a műveiben, ahogy mindannyiunknak a műveiben és írásaiban és előadásaiban benne van mindaz, amit olvastunk, amit elsajátítottunk. Tehát egyrészt van az élet, másrészt van az az olvasmány élmény, amiből az egész kultúrát örökli tulajdonképpen az ember. És azt abban a hitben szoktunk ringani, hogy ezt még így a 21. századra is át tudjuk hozni, vagy át tudtuk hozni, és szeretnénk, hogyha még tovább menne ez a dolog. És akkor itt most visszakanyarodnék egy kicsit a családhoz, hogy Madács Imrének egészen közvetlen egyenesági leszármazottai nincsenek most, viszont a családnak elég széles körű leszármazotti köre van, amely családok, és nem csak a Macon család, a Balog Macon család, hanem ugye itt vannak a Grossmittek, Máraik. Ugye, ha ezeket a neveket mondom, akkor mindenki tudja, hogy kiről beszélünk, és akkor ott vannak azok a filmrendezők például, akik Grossmittek és Máraik voltak, csak nem ezen a néven, hanem Ranódi néven. Tehát, hogy ezek az alkotók, ezek a művészek, akiket máig ismerünk, és ezeknek a családoknak a mai is élő leszármazottai szintén nagyon sok mindent örököltek, ilyen értelemben szellemi értékeket, amiket hoznak magukkal közöttünk is a 21. században. És azt gondolom, hogy ha Madácsot mi is olvassuk, a szövegeit olvassuk, akkor ezt tudjuk átadni majd a következő generációknak. És a művészek és a tudósok, akiket már említettünk, például a első helyen ugye Kerényi Ferenc, aki nekem a férjem volt, ők segítik azt, hogy ez az örökség mindig meg tudjon újulni, és mindig mai művészet legyen belőle. Mert itt nem a műveket kell ismételgetni, hanem új műveket kell létrehozni. És azt gondolom, hogy ez nagyon fontos és nagyon izgalmas. És akkor még egy kanyar utoljára, hogy a német nyelvűségről már szót ejtettünk, hogy természetesen beszéltek németül, és természetesen az ember tragédiája és más madácsművek is megszólaltak németül. Még csak nem is csak irodalomban szólaltak meg, hanem színpadon is megszólaltak németül. Tehát a tragédiának több német fordítása is van, olyan is van, amelyik hát nem Madács életében, mert hogy utána ő elég hamar elhunyt, de nagyon gyorsan az első megjelenést követően elkészült az első német fordítása a tragédiának. Nagyon sokáig csak irodalmi műként tekintettek erre a drámai költeményre, szerintem helyesen, és csak 1883-ban volt az első színpadi bemutatója. Mellesleg szólván szeptember 21-én az idén annak is kerek évfordulója lesz, csak úgy mondom. És a jövő esztendőben, 2024. októberében pedig a Madács halálának lesz egy kerekéfordulója. Na, csak úgy mondom, hogy igen. Tehát még gondolhatunk Madácsra meglehetősen folyamatosan a következő hónapokban. Tehát a tragédia bemutatója után németül is, német nyelven is, és Németországban is, illetve Bécsben és Németországban is színre került a tragédia. És a 20. században is készült további 3 fordítás német nyelven az ember tragédiájából. Hogy visszakanyarodjunk a párhuzamhoz Petőfi és Madács között, ez a két szerző az, aki a világirodalomba bekerült. Kész, ennyi. Tehát hogy a többiek nem, hiába persze vannak fordítások más szerzőktől is, de Petőfi műveit és Madácsnak, főleg az ember tragédiáját több mint 40 nyelvre fordították le. Ez azt jelenti, hogy ezekben a kultúrákban tudnak valamit Madácsról. Tudják követni az ő gondolatait. És nekünk is ez a feladatunk, hogy kövessük az ő gondolatait. Szeretnétek-e valamit még hozzátenni, urak? Én csak egy emlékemet fűzném ehhez hozzá, hogy nem is tudom, hogy hogyan, de egyszer
már idősödő fejjel bekeveredtem egy német családba, akikről mondjuk azt lehet mondani, hogy felső középosztály, és orvosok, és ügyvédek, jogászok. És hát én sok németet ismertem addig, távoli rokonokat, ismerősöket, barátokat, de hát ez más volt. És hát ezek nagyon-nagyon kedves emberek voltak, és velem fehér emberként bántak, de azért éreztem, hogy itt valami nagyon nagy különbség van, és akkor valahogy addig-addig erőltették, ameddig nem bírtam ki, hát hogy ki vagyok én, mi vagyok, és akkor a szóba jött a madács. És semmi. De a nagypapa, aki akkor 100 évhez közelített, egyébként a Stuttgarti nagy kórháznak volt a főigazgató főorvosa, az oda ment a könyvespolchoz, mert nekik is voltak könyveik, és megnézte a Brockhausban a nevet. És amikor ezt meglátta, akkor láttam, hogy egészen másképpen fordul hozzám vissza. És attól kezdve valahogy úgy éreztem, mert gyakorlatilag ott az van leírva, amiről beszéltünk, hogy hát ez a madács, ez azért nem divatos ma, mert ő az a költő, aki nem egészen divatos volt tegnap se, de holnap is lesz. Tehát ő nem húzható elő a bugyorból csak úgy, mint egy sztár, de ugyanakkor nem lehet elfelejteni sem, mert ez valamit mégiscsak megcsinált nekünk, amit köszönünk neki egyébként. És amit mondasz, az úgy csapódik le bennem a színházi emberben, hogy felelősségünk van. Madács darabjait játszani kellene. Egész generációk nőttek fel úgy, hogy nem igazán láttak jó tragédia előadást sem, és a többi darabját meg egyáltalán nem. És csak kedv csinálónak azt az egy mondatot idézem, ezúttal a Csákból, amelyiket szerintem ma sok színpadról Magyarországon el kéne mondani, mert puszta hont egy István újraéleszt, de elkorcsosult népet senki sem. Kicsit se aktuális, ugye? Köszönöm szépen, és akkor most fordulok a közönséghez, hogyha valakinek valamilyen kérdése támadt, vagy gondolata. Azt örömmel hallgatjuk. Nagyon óvatosan és szerényen szólalok meg ezután a beszélgetés után. Nemrég olvastam egy könyvet, Patkós András, az elbűvölt fizikus. Csak mert szóba került a Madács könyvtára, amiről tudni, hogy miket olvasott. Ő komoly tudománnyal is foglalkozott, Kelvinnek a könyveit ismerte, vagy amit ő tanított. Nem véletlen talán, hogy az Eszkimó szín az utolsó az ember tragédiájában. Igen, köszönöm szépen. Valóban a korszaknak a tudományosságában teljesen otthon volt, mint Darwint is olvasott, és más hasonlókat, és hát filozófusokat, ugye annak a korszaknak, az 1840-es, 50-es éveknek a német filozófiája, az máig meghatározó a gondolkodásunkban. Azt mondta, hogy honnan olvasta? Hogyan? Honnan, hogy járt neki. Ja, igen, folyóiratok jártak neki, és ezeket eredeti nyelven olvasta a könyveket, persze. Ezek napra készek voltak ezek az emberek, hát nem csak úgy bele a világba, hanem ezek egész egyszerűen az aktuális sajtót, német sajtót, egyébként azt hiszem, hogy franciát is, ezt egyszerűen olvasták. És ugye meg kellett volna említeni azt a név szerint azt a pár barátot, akik a Madács Imrét úgymond körülvették, illetve ő is forszírozta a barátságukat. De egyrészt azon a két tanítón kívül, akik a háznál voltak, hát a Stregován is volt neki barátja, de hát ezen kívül Schréter, most hirtelen
zavarba vagyok, és nem jutnak eszembe a nevek, tehát ezek a szonták például, hát ezek komoly felkészült, tanult emberek voltak, akik a világ dolgai iránt érdeklődtek, véleményt is kialakítottak erről, és részt vettek, amennyire tudtak ebben a szellemi életben. Ez abszolút így volt, ugye, ha most visszagondolunk erre az időszakra, a 19. század közepére, akkor volt az ipari forradalom 2.0, ahogy most hívjuk. És ez azzal járt együtt, hogy a modern tudományosságnak a 18. századi nagy fordulat után ekkor van egy új hulláma, amikor például a lélektan megjelenik, tehát Jung és aztán később Freud munkásságában megjelenik az evolúció tana, ugye a darwinizmus, megjelennek a különböző társadalomfilozófiai gondolatok, amelyeknek mindegyiknek nyoma van a tragédiában egyébként, és megjelenik például az a pozitivista történettudomány, amik a régészetre alapul. Hogyha az egyiptomi színre gondolunk, hát ott van már benne, hogy honnan is tudjuk, hogy mennyi idő telt el azóta, hogy megépültek a piramisok. Tehát, hogy ezeket az akkor teljesen up-to-date, hogy szép magyar kifejezést használjak, ismereteket, ezt abszolút követte Madács, és benne vannak a szövegeiben. És egyébként a Mózesnek is nagyon sok aktualitása van már, úgy értem, a saját korában, amikor megszületett közvetlenül a tragédiát követően. Nagyon sok olyan, mondhatnám, hogy posztmodern utalást tartalmaz, amelyik nem elsősorban, vagy nem csak a bibliai történetre vonatkozik, hanem sok minden másra, az akkori helyzetre, az 1860-as évek elejére. És még egy kicsit negatív oldalról ugyanezt a témát megemlítve, hogy sajnos a betegségekkel való küszködése ezeknek a tulajdonképpen eldugott helyen élő családoknak, mert azért el kellett kocsival és lovaskocsival menni napokat vagy sok órát ahhoz, hogy egy orvoshoz jussanak. Tehát bizony ilyen okkult áltudományokat hirdető emberek kezébe kerültek, és ezzel nagyon sokat vívódtak és küzdöttek. Tehát tulajdonképpen nem tudtak eljutni az akkori orvostudomány eredményeit felmutató helyekhez, hanem ilyen falusi tulajdonképpen varázslónak nevezhetjük ma ezeket. Hűves ember. Igen, igen. Hát, nagyon sok betegséget nem tudtak akkoriban kezelni, és akkor mindenféle ilyen javasasszonyok szintjén mentek a gyógyítások. Sajnos. Az abadár fia is aztán ilyesmi. Az ilyen is lett. És egyébként az ezotéria és az okkultizmus is akkor és azért jelenik meg, hogyha most körülnézünk, akkor most is tudjuk, hogy miért jelenik meg, amikor valamilyen kérdésünkre nincsen válasz, akár tudományos válasz. És például a tragédiának a Falanster színében szó van az úgynevezett frenológiáról, ez a koponyatan, aminek egyébként ma is lehet kapni az ábrázolását, csak azért, mert még alig telt el 200 év. Tehát, hogy volt egy olyan áltudomány, ma már tudjuk, hogy áltudományos iskola, amelyik azt mondta, hogy az ember koponyáján levő dudorokból lehet következtetni a tulajdonságaira. Ugye ez bele van írva a tragédiába. És ugyanebben az időben egyébként Mark Twain, akit szintén ismerünk mindenféle ifjúsági és nem ifjúsági regényéből, ő is elment ilyen frenológushoz, és ő humorista volt, hogy úgy mondjam, és ő kiparodizálta ezeket az áltudósokat. Ugye Madács meg nem találkozott ennek a cáfolatával akkor még, és hát ő azt gondolta, hogy igen, hát hogyha egyébként az embernek a csontozatából sok mindenre lehet amúgy tényleg következtetni, akkor miért is ne látszódnának bizonyos jellegzetességek a koponyán? Volt neki egy minta koponya, egy feje a oroszlán barlangban, ahol ő ezeket a dudorokat és egyéb deformációkat nézegette, hogy hát vajon hogy lehet akkor ez, nem a sajátját, hanem ez a mintán. De megint eszembe jut erről a családi nevelés fontossága. Ugye 1837-ben, amikor a Madács testvérek fölkerülnek Pestre, és a Majtényi Anna boldogan veszi tudomásul, hogy milyen jó társaságba keverednek, és hogy mennyire érdeklődnek mindenféle dolgok iránt,
akkor Madács Imrének az első dolga például, hogy anyuka pénzéből ugyan, de előfizesse az Athenaeum folyóiratra, a Vörös Marti folyóiratára, és azt olvassa. És alig várták, hogy 1837 nyarán megnyisson a Pesti Magyar Színház. Tehát már gyerekkorában, fiatal korában a Szénatéren laktak, ami most a Kálvin tér, és ott a belvárosban minden közel volt, és ugye a Nemzeti Színház ott a mai Astoria helyén két saroknyira volt. Tehát gyerekkorától, fiatalkorától kezdve, nem csak ő, hanem a testvére is, de ő különösen, mert neki nagy affinitása volt, többféle művészeti ághoz, ahogy beszéltünk róla. Tehát ezt a neveléssel megkapta otthonról, és természetes volt ilyen módon, aztán a könyvtár, meg a tudományos érdeklődés, meg minden. És érdekes, hogy az élete utolsó 4-5 évében csúcsosodik ki igazán az, hogy sikere van a politikában, ugye a 61-es országgyűlési beszéde, sikere van az irodalomban, van tragédiával, az kicsit később, de azért az érzékelhető, és hát sikere van a tudományos életben, és hát felveszik ugye az akadémiának. A társaság tagjának. A színház is nagyon érdekelte valóban, de a színházat a mama azt nem nagyon pártolta, hogy a fiai színházba járnak úgy rögtön egyenest, és hát igen, ez is egy olyan káros szenvedélyé válhat esetleg, mint a nők, vagy ilyesmi. Tehát, hogy a színháztól erősen tiltotta őket, majd tényleg a fiúkat, és amikor vége volt a tanévnek, ugye jurátusok voltak a fiúk, tehát jogi egyetemre jártak, a mai egyetem téren volt akkor az egyetem, tehát az volt az egyetem. Tehát minden egy helyen volt a régi pesti városfalon, hát a városfal mentén tulajdonképpen. És amikor véget ért a tanév, akkor hazarendelte a fiúkat, hogy nehogy véletlenül még utána itten elszórakozzanak a fővárosban, illetve még akkor nem is volt főváros, Pest-Buda. és mely erkölcstelen azért minden este színházban ülni, mert ugye a pestiek, ahol van színház épület, ott minden este színházban vannak az emberek, mint hogy nincs más csinálni, ahogy Ákos ezt érvényesen mondta. Vagy ha nem színházban, akkor csajoznak, lúnyaiet elkapsz. Hát de csajozni sötét van, bár mondjuk az is egy, igen, az is egy opció. Tehát, hogy ugye a színház volt az esti szórakozás, a kávéházak, meg az éttermek, azok bezártak este, nem lévén közvilágítás, és nem nagyon volt aszfaltos, vagy nem tudom, kemény fedelű út sem. Tehát csak kocsival lehetett volna esténként hazamenni, ami előtt mentek világítani, hogy a lovak is ugye eltaláljanak a megfelelő helyre. Tehát, hogy nem volt olyan fajta infrastruktúra, amit mi mondjuk természetesnek gondolunk. Szóval a színház volt az esti buli, és akkor a mama nagyon szigorú levelekben, ezt ugye szintén kiadták a kollégák, mindig hazarendelte a fiúkat a tanév végével aznap. Tehát utolsó tanítási nap, utána húzás haza, mert hogy nehogy aztán elzüljenek a fiúk. Szerintem van ebben valami. Egyik ilyen hazahívásnál, hazamenetelnél nagyon fontos dolog történt, hogy én legalábbis a summázatát itt látom a dolognak, hogy ez úgy történt, hogy Vácig hajóval mentek, és akkor oda küldték a urasági kocsist Csesztvérről, vagy Sztregováról, és akkor ez első etapban eljutottak Vácról Csesztvére, az közelebb van, és onnan pedig Sztregova második lépcső. És akkor az egyik ilyen alkalommal, amikor velük volt a huguk vagy nővérük, a Madács Mária, aki már özvegy volt, fiatalon özvegy lett, akkor ismerkedett meg az én nagyapámmal, illetve déd, már úristen, hol vagyok? Na, szóval az első, ebben a sorszámban az első Balogh Károllyal, aki egy katonatiszt volt, és együtt utaztak, és így az ismerkedésből lett aztán a házasság, ami ennek egy drámai vége lett, és a Madács családhoz való közelebbi kapcsolat az innen datálódik, hogy a Balogh Károly és a Madács Mária házasságából volt egy felnőttebb gyerek, de a
éppen akkor született fiatalembert, azt az anyja, Madács Mária elvitte Erdélybe az éppen a szabadságharcot feladó BEM hadseregében szolgáló Balogh Károly, aki ott egy parancsőr tisztje volt a BEM-nek, hogy akkor vége van a háborúnak, és akkor hazahozza, valahogy kimentse a háborúból, és hazahozza, és akkor fölültek a szekérre, a családi kocsira, az Inas volt a hajtó, a házaspár és a nagyobbik gyerek, és akkor azt hiszem, hogy Maros Szlatina nevezetű helyen, hát tulajdonképpen banditák megtámadták őket, az egész családot lemészárolták. Az Inas az valahogy életben maradt, és akkor jelentette a később otthon, hogy mi történt, és így maradt az én nemrégen akkor született Balogh Károly nevezetű ők apám, a Madács Imrére, aki aztán a fiával együtt fölnevelte, és a Majtényi Anna, mert ugye a mama se volt, tehát akkor a nagymama lett a mama, és a maga a Madács Imre, és akkor a Madács Imre Aladárnemi fiával együtt nevelkedett, és akkor ez a történet így váltott át a mi családunkba. Ezt a történetet már mint Madács Máriának és a férjének a meggyilkolását Jókai egy novellában megírta név nélkül, de mindenki tudta, hogy ez a Madács család tragédiája volt a szabadság az utolsó hónapjaiban. Egyébként a Madács családnál többet alig áldozott család a forradalomra, mert Madács Imrének öccse, a Pál Kossuth követeként lóhalálában vágtatott két napig, és aztán nem a ló pusztult bele, hanem ő, tehát ő is a forradalomnak áldozata lett igazából, tüdőgyulladásban halt meg, mire jöttek volna letartóztatni, addigra ott feküdt holtan. És hát még sok egyéb történet is, tehát a Madács család nagyon-nagyon-nagyon sokat tett le a forradalom oltárán. És a másik fiú testvért, vagyis a negyedik fiú testvért pedig szintén a forradalomban, illetve a szabadságharcban való részvétele miatt kivégezték. Tehát ő nem úgy járt, mint Madács, akit sokkal később tartóztattak le, hanem közvetlenül a szabadságharc bukását követően áldozta az életét. Hát igen, ezek tények, tehát azért mondtam, hogy a valóság az sokkal izgalmasabb és sokkal jelentőségteljesebb, mint ha csak a felületes és általánosító legendákra gondolunk. Nagyon érdekes család ez. Most a tágabb, nem a madácsok, hanem a madácsok majtényiek egyebek, mert például a Csesztvei temetőben, ahol el vannak javarészt temetve, a Madács Imrét kivéve, a madácsok és a rokonság. Hát például ott van egy sír, Delamotte Isabella grófnő. Na most hát hogy a bubánatban jön ez ide? Hát ez úgy, hogy szintén a Madács egyik testvére, a Madács Károly, ennek a felesége az Csernyus Emma volt, és ennek a testvére, a Csernyus Emánuel, akit egyébként 1849-ben szintén kivégeztek, utca van róla itt a 14. kerületben elnevezve, ennek volt a felesége, ez a Delamotte. És a Delamotte meg úgy jön ide maga, hogy én ennek nagy nehezen tudtam utána nézni, és lehet, hogy nem is teljesen autentikus, hogy a Rákóczi szabadságharchoz a francia király akkoriban, tehát 14. Lajos adta Rákóczinak kölcsön ezt a tüzértisztet, a Delamottét, aki, hát hogy elmagyarázza az ittenieknek, hogy hogy is működik egy ágyú. Tehát tulajdonképpen egy hivatásos katonaként került Magyarországra, és hát tulajdonképpen a özvegy, miután kivégezték a férjét 49-ben, az Csesztvén élt el a maradék jó, és azt hiszem időskorában halt meg életét. Szóval ilyen egészen érdekes. Én erre nagyon büszke voltam egyébként,
erre a Delamotte rokonságra magamban, mert még azt el szeretném minnyájátoknak, vagy minnyájáknak mondani, hogy én egyrészt nem tudtam, hogy nekem a madácshoz bármi rokonsági közöm lenne, mert otthon erről nem volt azért túlzottan sok szó, tehát ezt nem próbálták minden nap belém nevelni ezt a tudatot. De és amikor megtudtam, akkor különösebben nem zavart, őszintén szóval. Tehát, de nem éreztem semmi töbletet ezáltal. Például az egy kötelességem volt, hogy amikor volt a ember tragédiájának egy dísz előadása, bemutatója, akkor ünneplőbe kellett anyámmal, meg nagyanyámot öltözni, és ott ülhettem acélelvtárs mellett az első sorban. Tehát ilyenek voltak, de hát szóval egyéb élményeim nincsenek, de aztán később rájöttem, hogy hát nem kell ezt se szégyellenni, se büszkélkedni, de hát ez egy adottság. És azóta, tulajdonképpen azóta így zajlanak a dolgok. Később már nem ült az acélelvtárs, csak a Kállai Gyufa elvtárssal kellett egy sorba ülnöm, de jó meg voltunk akkor is magunkban. A tragédia bemutatókon szoktak történni dolgok. Elfelejtettem mondani, amit akartam, hogy, bocsánatot kérek, hogy erre a Delamotte rokonságra egész addig voltam büszke, ameddig a kezembe nem került Szerb Antal a Királyné Nyaklánca című könyve. És hát ott aztán megtudtam, hogy ki volt ez a Delamotte család, vagy Delamottok Franciaországban, és akkor ez a büszkeségem egy kicsit alább hagyott. Bocsánat, ez a Delamotte, ez a moszkvai Delamotte kastély. Igen, igen, igen. És ugye Budán is van a várban a Bér Delamotte kastély. A kis kastély megjelent előtte. Igen. Itt azért mindennel összefügg, ez egy nagyon, tehát szoktunk mondani az Egyesült Államokról, hogy az olvasztó tégely, de a Kárpát-medence sokkal régebb óta olvasztó tégely, tehát mi vagyunk az elsők, és ennek rengeteg nyoma van. Hogy már megint Petőfit mondjam, ugye az a bizonyos Priel Cornélia nevű színésznő, az is francia származású, illetve Vallon származású, vagyis belga családból lett nagyon híres és nagyon jelentős magyar színésznő, és hál' Istennek nem ment hozzá Petőfihez. Kérdés még? Akkor... Mi a büfé? Ez a jó kérdés. Akkor köszönöm szépen mindhármatoknak a kifejezetten érdekes és tartalmas beszámolókat, családi élményeket, színházi bepillantásokat, és most tényleg van egy kis büfé, mindenkit szeretettel várunk, és akkor ott még tovább lehet beszélgetni hármatokkal, és nagyon-nagyon szépen köszönöm, és mindenkinek további szép estét kívánunk.